Rendszerállítást csináltunk az aktuális politikai helyzetre, hogy neked ne kelljen. De mi is ez a rendszerállítás? A rendszerállítás nagyon röviden ugyanazt a morfogenetikus családállítás során használt mezőt használja az energiai rendszerek feltárására. Ilyenkor nem a családi rendszert vizsgáljuk, hanem bármilyen szervezet, vállalkozás, nagyobb csoportosulás, kisebb csoportosulás, tehát egy adott rendszer szintjén nézzük meg ezeket az energetikai szálakat. Mi ez alkalommal Magyarországot, a magyar népet, a Fideszt, a Tiszát, a közel-keleti háborúkat, Európát, Oroszországot és Amerikát vizsgáltuk. Fontos kiemelni, hogy a folyamat során egyik szereplő sem tudta, hogy kit képvisel, tehát nem az történt, hogy oda mentem és azt mondtam, hogy most jelzd el a Fidesz energetikáját, szerepét, hanem alapvetően csak egy szerepet adtam az embereknek, tehát nem tudták tudatosan kontrollálni az érzéseiket és az érzeteiket. Alapvetően az egész folyamat alatt azt láttuk, hogy a Fidesz teljesen különvonulva, egy kicsit megrogyott állapotban, a saját területét kisajátítva, egy teljes kvázi pszichózisban kiabált a szobában, az adott területen, hogy ő nem lesz hazaáruló, és ő megvédi ezt a területet, ami az övé. Mindeközben semmelyik oldalról sehonnan nem érkezett fenyegetés, és ebből a nézőpontból az ő képviselőjét nem lehetett kimozdítani. A Tisza képviselője már egy kicsit érdekesebb volt, sokkal lazább, határozottabb, de a tarkójánál egy nagyon erős nyomást érzett. Azt mondta, hogy úgy érzi, minthogyha olyan teher lenne a vállán, amit nagyon nehéz cipelnie, az adott helyzetből kifolyólag, azt hiszem, ezt nem kell magyaráznom. Érdekes volt, hogy a magyar nép gyakorlatilag olyan erőt érzett magába, amit szerintem magyarként kevesen és ritkán éreznek, és nagyon jó volt látni, hogy egyébként ott van ez az erő a magyarságban. Magyarország rettentő stabilan és önazonosan állt, mikor még Oroszország bekerült a képbe, egymással konfrontálódva, és azt mondta, hogy igazából senki nincs, aki őt legyőzhetné, mert annyira stabilan áll. Ez volt Magyarország. Oroszország képviselője nagyon vicces volt, mert beállt az egész csapat közepére, és gyakorlatilag csak azt mondta ki, hogy neki semmi más nem fontos, csak az, hogy mindenki belefoglalkozzon, de érzésben abszolút egy 5 éves gyerek energetikáját láthattuk. Majd beállt a képbe az Európai Unió. Nagyon érdekes volt, hogy amikor az Európai Unió beállt, akkor ő magáról is érezte, hogy volt benne erő, de ezt az erőt már nem tudja úgy demonstrálni, és fáradtnak, öregnek érzi magát, és ugyanezt jelezték vissza a már bent lévő szereplők is. Végül Amerika és a közel-keleti háborúk kaptak szerepet. Amerikánál rettentő érdekes volt, hogy gyakorlatilag ő a magyar népet és Magyarországot szerette volna közrefogni, de a fő fókusza inkább azon volt, hogy a közel-keleti háborúk milyen pozícióban áll, hogy érzi magát, és hogy neki milyen érdekeltsége van abból, ahogy ő elhelyezkedik, tehát a közel-keleti háborúk hogy és kivel kapcsolódik. Illetve ami még talán fontos lehet, hogy azt is kimondta az amerikai képviselő, hogy rajt csak Oroszország az, aki az akadályt képezi számára bármilyen érdekeltség kapcsán. De valós veszélyt igazából egyik sem jelent. A folyamat végén igazából, ami a legérdekesebb, és azt hiszem a legfontosabb volt, Tiszától, Fidesztől, vagy bármilyen pártól, vagy politikától független, hogy olyan erő van a magyar népben, amit szerintem nagyon rég elfelejtettünk, és ha csak erre kapcsolódunk vissza, és erre emlékszünk, akkor biztos, hogy tudni fogjuk, hogy merre van az irány. Úgyhogy kitartást mindenkinek még a következő hétre, és kapcsolódjatok a saját belső erőtökhöz, mert van a magyar nemzetnek saját belső ereje.